házasság Isten ajándéka, amelyet az ő kegyelme kísér, hangsúlyozta Kovács Zoltán, az Egyházmegye új családreferens papja a házasság hete programjainak záró alkalmán. Az ünnepi szentmisével kezdődő eseményen megköszönte Spányi Antal megyés püspöknek, hogy meghívására az Egyházmegye minden részéről bekapcsolódhattak a párok abba a házasságot ünneplő hétbe, amely sokszínű alkalmakat biztosított a székesfehérvári Egyházmegyében is. Nekem is nagyon sok kapcsolatom van családokkal, Martomáson, ahol szolgálok, nagyon sok fiatal család, házaspár van. Fontosnak tartom a családoknak a támogatását, mert a család az mindig értéke, és nem csak korábban, hanem bármilyen is sok támadás éri a családjainkat, tovább is érték marad, illetve nekünk az a feladatunk, hogy ezeket a családokat támogassuk, segítsük, hogy a hűségüket meg tudják élni, illetve azt az igent, amit kimondtak egymásnak, az életük végéiket hűségesek maradjanak egymás mellett. És most, hogy van a házasság hete, ez jó alkalom arra, hogy erre gyakorlatilag a házaspárok fölfigyeljenek, illetve megújítsák a házassági ígéreteiket, egymás felé is szeretettel, még nagy odafigyeléssel legyenek. Spányi Antal megyés püspök a házaspároknak az Isten akarata szerinti boldog családi életről, a megbocsátásról és az újrakezdésről beszélt. Egy nehéz feladat ez, minden bizonnyal. Csábító utak nyílnak mindenfelé, de ott van a házasság szentség, amely erőt ad az embernek, hogy ne azt tegye, ami lefelé húz, ami lehet csillogó, de mégiscsak romboló, hanem azt tegye, ami a magasságokba emel, ami vonzó, ami biztosan megadja a boldogság útját és örömét. Én örülök annak, hogy megünnepeljük a házasság hetét, hogy méltó módon törekszünk megerősíteni a családjainkat, próbálunk tanúságot tenni a keresztény család eszményről, akkor is, hogyha ezt valóban sokan támadják és kérdőre vonják. Az ember, ha Istenre hallgat, biztos boldog lesz. Ha más utat keres, azt gondolom, hogy legalábbis bizonytalan, hogy boldogságot talál-e. Én szeretném, hogy minden család, minden ember találja meg boldogságát, és ebben szívesen ajánljuk segítségünket. A sok éves hagyománynak megfelelően a szentmisében a főpásztor megáldotta a jelenlevő házaspárokat. Áld meg családjainkat, hogy legyenek nagy lelkűek, ha egymás boldogságáról van szó, és bátran tudják a világ csábítását maguktól elutasítani. Varga László családpasztorációs munkatárs szervezésében a székesfehérvári Egyházmegyében idén is meghirdették az úgynevezett szeretett kalandot, a házaspároknak szóló kapcsolatmélyítő internetes játékot, amelynek záró alkalma a szentmisével kezdődő zarándoknap volt. A házasság hetének ünnepe nálunk már elkezdődik január közepén, amikor meghívjuk a házaspárokat, hogy vegyenek részt a szeretett kalandba, ami egy modern technikát felhasználó internetes játék, komoly játék, melynek során a házaspárok hétről hétre különböző feladatokat kapnak, házasságukat megerősítő feladatokat, és ezeket elvégzik, ezt dokumentálják, visszaküldik, és látjuk, hogy hogyan fejlődik, hogyan gyarapodik a szeretet az egyházmegyénkbe a házaspárok között. Az idén 102 házaspár jelentkezett erre a kalandra, akik többé-kevésbé el is végezték ezeket a feladatokat. Az egyházmegye egyik kevésbé ismert településére indultak tovább a szeretett kalandos párok, Baracskára, ahol élettel teli családközösség működik. Először a helyi polgármester és közössége fogadta a résztvevőket a faluházban. Van mellettünk egy közösség, Melinda majd a prezentációban kifejti a foglalkozások alkalmával, hogy ez a közösség honnan jött, honnan indult. Vannak idősebb korosztálybeliek, akik szintén nagyon sokat tesznek a közösségért, illetve az egyház életért. Vannak a velünk egykorúak és a fiatalabbak, és például egy családnak megszervezésénél részt veszünk, vagy 30-40-en, és hozzá kell tennem, hogy Isten dicsőségére református testvéreink is velünk vannak.
katolikusok rendezik, de mondhatni, hogy a maga rendezvény az ökumenikus. Ott vagyunk mindannyian, és a falu lakossága felé szolgálunk. Felismertük mindannyian azt, hogy a mai szekularizált világban nagyon fontos a kiállás. Kiállás a hitéletben, mert ha nem állunk ki mi, és nem tesszük meg azt, amit lehet, amit Krisztus kér, hogy evangelizáljunk és hirdessük az ő országát, akkor azt gondolom, hogy nem csodálkozhatunk, hogyha a hit az lanyulni fog, illetve talán még el is tűnik. Nagyon hálásak vagyunk azért, hogy az idősek is és a fiatalok is, tehát gyakorlatilag minden korosztály részt vesz ezeken a programokon, megbeszéljük és azonnal segítenek, és ugye a közösségünknek a szentírás olvasás, illetve a bibliaórák az alapjai, és ugye ezen keresztül egy tudatos hívő életet tudunk élni. A házaspárok Bíró László családreferens püspök 2020-as házasság hetére készült videó üzenetének egyik részletét nézték meg közösen, és beszélték át több szempont szerint. Abszolút azt érezzük, hogy egy ilyen nap után, egy ilyen hét után, amilyet közösen megélünk, és sokkal mélyebben, tudatosabban gondolunk a házasságunkra, ezután sok-sok hónapon keresztül beszélgetéstárgyává is lesz, illetve ebből a gyermekeinknek és a körülöttünk élőknek is tudunk ilyen kis vitamincseppeket csepegtetni, és mindenképpen megújul a házasságunk, frissebbé válik, aktívabbá válik, és egy ilyen nagy szeretett felhőben fogunk utazni több hónapon keresztül. A házasságnapja résztvevői majd a templom történetéről hallgattak meg egy előadást. A nap végén örömteli, vidám, házaspáros játékokkal búcsúztak el egymástól a szeretett kalandos párok.